is tök jól el tud lenni mellette, mint main DPS, és ő a sub DPS, hiszen buildelheted main, vagy sub DPS-nek Tinari. Akár még ponton építed, mind a kettő brutál erős lesz. Örök kérdés, mit csináljak a C1-re? Menjek rá, ne menjek rá, megéri, nem. Véleményem szerint megéri a Tinari C1, de azt mondja a Google nagy népe, hogy ne visselj rá. Figyelj, ahogy szeretnéd, normál benne run 3.1-től Tinari, én minden 50-50-re el szeretnék veszteni. Na pacsi nektek, köszi, hogy megnézted, óriási pacsi, és találkozunk legközelebb Twitchen. Szia! Pacsi mindenkinek, sziasztok! Hogyan buildelj karaktereket? Következő epizódja nem mással, mint Ganyuról fog szólni. Szóval ébredjünk is fel, gyerekek, és nézzük meg, Krajó íjászunk, mit is tud alkotni nekünk. Let's go! Megszerezted Ganyut? Csodálatosokat lő, de neked szükséged van valami nagyon jó íra hozzá. Hát akkor Émaszbó, ugye a sajátját most megszerezheted. Hunter Spell, vagy akkor Simonka, vagy Rust, vagy Prototype. Mindenféleképpen, amikor Ganyura fegyvert választasz, a célod az legyen, hogy crit rate, crit damage vagy attackot szerez rá, ugye a saját fegyvere attackos, de a bónusza is sokkal jobban megéri, és ez alapján talált ki, hogy neked melyik a legjobb, és ehhez buildelt az artefaktjaidat, amik nem mások lesznek, mint a Blizzard Slayer, vagy Shimenova, vagy Wanderer's Troop. Ugye ezeket lehet kevergetni, hogy Blizzard Gladiatorral, Blizzard Shimenovával nagyon jó freeze vagy melt Ganyút tudsz velő építeni, és igen erős damage-eket lehet lehozni. A legjobb példám erre Ajdusé, ami lazán leüti a 76-80 ezer damage-et, teljesen erős Blizzard Slayer-rel és egy mozgóval. Próbáld ki! Statok, amikre figyelned kell, ugye ez nagyon artefakt függő, de attack, Elemental Mastery, ugye ezek valamiért fontosak, majd crit damage, crit rate, ugye ez mindig fontosak, és ugye néhány setnél ezután jön az Elemental Mastery, néhánynál ezelőtt, de elsősorban mindig attack, crit damage, crit rate, Elemental Mastery, Energy Recharge, Defense rate pedig nincs is szükségünk. Let's go! Karakterek, akik nagyon jók, Ganyu mellé, Zsongli. Feltétlen szüksége van egy shieldre. Kokomi, Bennett, Mona, és elég sok más karakter is, elmondtam néhány nagyon fontosat, de velük elég keményet tudsz alkotni. Majd érkezik az örök kérdés. Megéri a Ganyu C1? Őszinte leszek, Ganyunál annyira nem éri meg a C1-je, mint sem a párjára. Kokomira viselnie, viszont nála nagyon is megéri a C1. Ajánlom figyelmetekben. Pacsi gyerekek! Találkozunk legközelebb a Kokomi Build videóban. Ha bármivel szeretnétek engem támogatni, dobjatok egy követést itt és Twitchen is, és attól leszek a legboldogabb. Köszönöm szépen gyerekek, hogy itt voltatok. Sziasztok! Jó buildelést! Oh my god, gyerekek! Megint Genshin News, és újabb nagyon király dolgokat tudok nektek elmesélni. Hát hol is kezdjem? A Genshin, a 3.1-es születésnapi event részben 100 darab vist fog nekünk adni összesen. 8000 Primo alapból összejön a Sumeru új contentből, a sivatagból, és ezen kívül gyerekek még 1600, ahogy belépsz 3.1 után, Primo-ban, 10 darab is, ugye egy hét alatt a születésnap miatt, és mindezek mellett az eventeket kiszámolta valaki, és 60 wish fog azokból összejönni. What the fuck? És így kiadja az egészet, így már, hogy kiszámoljátok kicsit több is, mint 100, de hát ugye nem tudod kimaxolni majd a teljes új Sumeru sivatag contentet, de elképesztő. Ti mit fogtok kezdeni ezzel a 100 wissel? Én biztos vagyok benne, hogy alhétam és dihája meg lesz, és így lehet meg lesz dihája fegyvere is. Óriásinek készülődések vannak, brutális. És tudjátok, srácok, 3.1 induláskor viselni fogunk streamben, és Bajdó News, mert hogy miért is ne, van kint új YouTube videó, amit a csatorna linkjével meg tudtok nézni, ugye a bióban ott van, és akkor ott az új viselős videó, hogy hogyan is szereztem meg! Még... Szép jó reggelt kívánok, adásunkat megszakítjuk egy különleges hírrel. Bajdó. Dabazd meg, meghalt. Faszom. Tündérhabci. Holy Mary.
Szép jó reggelt kívánok mindenkinek, üdvözöllek titeket a kedves kis streamünkben. Azt szeretném elmondani itt minden kedves és üdvözölt nézőnek, hogy sziasztok! Jó reggelt! Hello mindenkinek! Székemnek kezdenek hangjai lenni, kezdi a testsúlyomat magába ereszteni, mert hát nem vagyok 1 kiló, se 2, inkább 92. Na, szép jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok! Kezdődjék hát a hét, boldog hétfő estét! Nem áll fel már, nem. Szép jó reggelt, Dex! Blackberry, vadmacska, Nana, Palidi, Kora Benedek, Kecskesao és ennyi! Olyan sokan gyűltünk ma itt össze, hogy elmondjam ti néktek, hogy ma az Arkont fogjuk folytatni. Szép jó reggelt, Ninetta! Na, nagyon király Nex, hát figyelj, ilyen amikor elköltözöl, gratulálok a Move Outhoz. Nekem az egyetlen dolog, ami mozog, az a bajszom. Holnap gyerekek érkezni fog egy különleges videó TikTokra, remélem mindenki nagyon várja. A Tralala fedőnevet viseli magán, egy elképesztően low effort, de nagyon viccesre sikeredett editet fogtok látni. Készüljetek időzítőt be, meg minden ilyesmi, tök hangulatos és feelinges lesz, és remélem mindenkinek még jobban fog tetszeni. Addig is kacok kinek, hogy telt a mai napja, még a Genshin belódol, és neki tudunk állni a bulinak. Én ma valamilyen úton módon elaludtam, és úgy, hogy nem kapcsoltam be semmilyen streamet, se semmit, a telefonomon elindult a VR stream, és a happy hour-ben Pisti ordítására ébredtem. Hát ne tudjátok már, mennyire furcsa élmény volt. Mint látjátok, a héten változott kicsit a menetrend, nekem holnap reggel vizsgám van, így stream után tanulni fogok. A reggeli AC nem biztos, sőt még az esti Genshin sem biztos, mert kedden lesz 2 darab fontos. Reggel egy vizsgám van, délután pedig bemutatóm, 7-től. Szóval az esti streamre lehet haza se érek, baszki. Nem. És mindezek mellett nagyon királyul fogok... nem. Szóval, és mindezek mellett, skacok, szerdán délután fogunk streamelni egyet, ahol viselni fogunk. 6 órától lőttem be a visseket, hogy mindenkinek jó legyen. Esetleg, ha Nex szeretne velünk viselni, akkor őt megvárjuk, mint legutóbb. Bár ha csak szeretne, akkor várjuk meg. Ó, hát akkor meg se kell várni. Na, rendben. Előre majd kérem, hogy a vízszobába jelezzék azok számomra, akik szeretnének viselni. Ajdus is fog viselni, és én is fogok viselni. Mind a ketten fogunk időt tölteni ezzel, hogy viselcskéljünk a viselhető visels streamen, és nagyon remélem, hogy még sokan mások is velünk fognak tartani, és együtt fogjuk tolni a csodálatos kis viselcskéinket. Tök jó lenne, hiszen ismételten nagyon funky összevágásban lesz minden. A holnapi videó fel fog kerülni YouTube Shortsra és TikTokra is. Ez egy 30 másodperces videó, bár szeretném tudni majd, hogy ki hányszor fogja megnézni. Hoppá! 30 vagy 50-es, nézzünk oda. Én nem bánom, hogy ki mennyire ugrik be, vagy hogy ugrik be. Én úgy tudom, hogy Paldi most nem fog beugrani, amit nagyon sajnálok. Hoppá! Nézzed már! 30-40 nyitás! Na, Palidi! Mi történt? Na, az a baj, Nex, hogy nekem is garantált, és én is ugyanezt fogom csinálni, amit te. Én mindenkinek várok, mindenkivel nagyon szívesen viselgetek, mindenkinek hozzuk majd az extra lákot, és az extra font. Mindezek mellett, skacok, ugye a hétre tervezek még ezt-azt.
Az első dolog az, hogy ne felejtsétek el, aki szeret Fortnite-ozni, lesz egy tök jó kis nézői Fortnite game szombaton, és vasárnap még együtt fogunk játszani. Ezek egyik se este lesz, ezek mind napközben lesznek tartva, szóval készüljetek. Ó, nincs a játéknak hangja. Well! Elég érdekes. Olvasó szimulátor. Is there anything you want to know? I got nothing else to say. Are you sure isn't there something else that you haven't asked about yet? You mean about your sister? What? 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 Hallgassabban nem megy. Micsoda? Russell indeed does not have any information on you. Na, Palidi, nézzünk. Volt sok sikert holnapnak a vizsgáthoz, remélem csodásan fog sikerülni. However, there must be something different about your sister, because as it turns out, the world has recorded information on her after all. What? Egyetértek. What? Pajmonnak igaza van. Micsoda? There's only one possible explanation. She belongs to this world. Mi van? Mi van? Hogy micsoda? Hogy micsoda? Is that possible? We journeyed the sea of stars our lives until we came here. How could she possible hail from Tibet? Mi van? Mi van? Mi van? According to the records I was able to access, your sibling suddenly appeared in Jaj, Istenem! Jézus! Jézus ereje! Na ne szopas! Na ne szopas! Kandreában volt, jó! After Kandrea disaster, she began her journey through the seven nation of Tivat. But just as her journey was about to reach its conclusion, the Ermansul records on her suddenly become fuzzy. What do you mean fuzzy? Did something happen to her? All I know for sure is that somebody, for reasons only they can know, is braided. If they can do that, who knows what else they're capable of? Could it be related to the abyss? But even that wouldn't explain how she somehow comes from this world. Something else I noticed was that according to those records, the Fatui have not classified your sibling as one of the descenders. What is this? I never heard of it. Look, I'm sure you must be curious about that information I received from the Fatui in return for my gnosis, right? A very important part of an intel was about this word descenders, external beings, ones that don't belong to this world. A negyedik! Ki a... A harmadik a testvérünk valószínűleg. És ki a másik kettő? Hogy? Hogy? Várjál már! Micsoda? Mi vagyunk a negyedikek? De és ki a többi? De akkor... De mi? Szép jó reggelt, én vagyok én. Mi? Felrobbanok. Ha! So the father count 3 other descenders before bajdofficial come?
And his sister isn't even one of them. That's right. My current hypothesis is that the first descender was likely what we now call the heavenly principles. As for the other descenders, I still need to verify their existence. It could take me some time. Woo! Paimon's head's about to burst from all this crazy new information. Szerintem ez tök Paimonosra sikerült. And yet, even knowing all this, I'm sure you must still have a lot of unanswered questions. I must say, I truly regret that I can't help you more as the God of Wisdom. There are many questions in my heart as well. I will need some time to go through each one of them. Same here, I need some time to reflect on what you said. And soon you also begin your journey anew and depart from Sumeru. I'm very interested in your future. It's a journey that can't be observed or recorded by this world. If fate is the ultimate knowledge, then your future will be the ultimate fate. Paimon's, sure glad we got to meet you. Lahida. Hát én full megértem, én is azt nézem, ha nem lennék. The pleasure is all mine, I can't thank you enough. Alright, that's enough talk for today. If you ever miss me, just close your eyes and maybe I'll appear in your dreams. Ezzel adunk rá hangot, gyerekek. Most fejeztük be az arkont. Ennyit kellett volna legutóbb csak csinálni. Örülök, hogy nem legutóbb csináltuk, mert akkor legutóbb stream végén jó, fáradtan, csillesebb, békésen azt hallgattátok volna, hogy Dreamon! Ilyen hanglejtéssel. Hát leégett az agyam, burnoutolt a brénem. Hát de mi történik itt a brébe? Segítség! Segítség! Az én kicsi pónim nem borított így ki. Segítség! Engedjenek ki! Megőrülök! Mi folyik itt? Ennyire nem zavarodtam még össze soha! Mi van? Van még 3 traveler rajtunk kívül? Mi vagyunk a 4-ek? Az se kizárt, hogy vagyunk 5-en? Ratata. Nem megy az agyam, gyerekek. Nem megy. Komplet micsoda? Acer Palmutum Chapter 1. Mi a rosszabb az Acer Palmutum? De leállt az agyam. Szép jó reggelt, Zsalma. Várjátok, ezt fel kell olvasom. Most én vagyok hülye, hogy nem vettem észre. Most én vagyok hülye. Várj, most vagy én vagyok hülye, vagy nem vettem észre a buszt, amit direkt néztem már percek óta igazából, hogy mikor jön, vagy nem jött. Szép jó reggelt, Naomi! Szia! Lemaradtál arról, amikor leégett az agyam. De porrá égett az agyam. Ma benne van percent walking. Good night. Szóval van még rajtunk kívül traveler. Vannak még dolgok. De mi vagyunk ezek közül. Szóval van még 3 ember rajtunk kívül biztosan, akiket nem rekordol a Word. Szóval mi vagyunk igazából a mozgatható sors. És mindezek mellett egyiket se ismerjük, és okkal kerültünk Tivatra, mert a testvérünk ide tartozik. De hogyha a testvérünk, akkor mi is ide tartozunk, de mi nem tartozunk teljesen ide. Szóval family drámát szagolok a levegőben.
Palidi, de lehet van 5. Szóval azt mondta, hogy mi vagyunk a negyedikek, akiről tud. Bár amúgy összeálltak a szerencsés számok. Wait a moment. There is Arateki. Numero. Nem. Mi az a kard? Be careful. Mi az a kard? Barátom. Támadj meg. Gyere. Au! Geci! Azért 8-kát vagy 88-kát ütöttem, nem tudom eldönteni. De nem már meg akartam ölni a picsába. Ja, lol. Elég érdekes. Miért mondotta ide ilyeneket? Én már azon ki vagyok akadva, hogy minden másodpercben van egy különböző doktor, aki egy másik subdimensionből van. Vele támadtalak meg, te szerencsétlen! You don't look like you know anything anyway. I'm wasting my time. What the heck is this guy's problem? Coming around here, waving that weird sword in our faces, and he didn't? Well, one thing's for sure. No way are we telling him, right? Paimon has a feeling, though, that even if this guy gets to challenge Kazuha to a duel, he won't be able to beat him. Ó, Naomi, ez tök királyul hangzik. Én alapvetően nagyon szeretem a római történelmet. Ja, Palidi, figyelj, örülök, hogy tudom, hogy meg van említve az új arkomban. De remélem csak elkezdeni kell. Jó, elhisszük, Paimon. Rendi? Na, egyébként mi megkeresik Kazuhát és megbeszélik ezt a problémát. Én szeretném Jó, megyünk Ritóba, let's go. Mitől félsz, Palidi? Hogy meg kell csinálnom az egész questet? Hát amúgy igazából most kiderül, ugye, hogy... Meg kell. Majdnem elsétáltam Ritóig, de hülye vagyok. Szóval gyerekek, még ezt a problémát itt megoldják karaktereink és megcsináljuk a story questjét. Addig is fontos megemlítenem azt, hogy vagyok. Annyira bemutattam azt a videót, olyan jót nevettem. De így beugrott az ötlet. Leültem és PAM! Megszületett a megoldás. Olyan videó készült, hogy olyat még nem láttatok. Looking for Kazuha too, huh? Guess he must have done something impressive after all. Do? Well, we took the small vessels into Rito on a routine supply run, only this time, as soon as we entered the harbor, we ran into a huge crowd of Inazumans, all of them wanting to know about Kazuha. If it's because of that battle on Nizuchi Beach, Captain Beidou had a great run there too, but I don't see her getting this kind of attention. Kazuha keeps to himself most of the time. In fact, there are times when he doesn't even listen to the captain. Na, mi ott az internet, az easy. Beírod és kiad mindent. I've heard bits and pieces. Something about him blocking the Raiden Shogun's Muso no Hitotachi. Igen, láttuk, ott voltam. Is it really as big a deal as everyone's making it out to be? You could compare it to the technique Beidou used to strike down Heisan. Really? Wow. When you put it like that, it all makes sense. In that case, his newfound stardom is well deserved. Olyan jó, nem láttam Beidou story questjét, ezért nem értettem ezt a mondatot. Jupi! Le vagyok maradva, mint a borra való. Le vagyok maradva mindennel, mert ez a Genshin.
Holnap vizsgázni fogunk, de nem Genshinből, hanem a vallás történelemből. Menedzsment szaknak mi a lényege, hogy tudd a vallást, te kis keci, gyere! Boldog vagyok. Thank you. Guess we'll go pay a visit to the Tenryou Commission. Oda megyünk, rendet teszünk, érted? Rend lesz a Tenryou Commissionnél. Szét lesz csapva mindenki. Hozzuk Raident, benéz, és csap. Várjátok, ezt ti nem értitek. Nem, ezt nem értitek, meg kell mutassam. Ki látta a Chainsaw Man-t? Kezeket a levegőbe. Elküldöm a videót Palidinek, és meg kell mutassam nektek, hogy értsétek, hogy megyünk a Tenryou Commissionhöz, és rendet csapunk, basszátok meg. Raiden módra. De Palidi nem akarlak boostolni ilyet, faszom. Tenryou Commission, I will come. Jó, elküldtem Palidinek. Szóval gyerekek. Szóval mindenki értse, hogy gondoltam a rakjuk rendet. Feltartva. Szóval erre gondoltam. Hol a Tenryou Commission headquarterje? Hol a Tenryou Commission headquarter? Nem itt van Inazuma City-nél? Itt ezen a részen. A bánat se tudja, nem voltam ott. Hú, hát az Inazuma sztori óta, és azóta már kijött 2 terület. Ha ti el tudtátok olvasni, mi volt ide kiírva, egyetértek. Jó, itt vagyok a Tenryou Commissionnél. Hello! Elnézést, mit kell? Mi? Le vagyok maradva 700 questen. 2 questet is csinálnom kell. Meghalok! Segítség! Segítség! 2 questline-nal le vagyok maradva. Vagy 700 quest van még. Oh my god! Szó, megcsináljuk ezt a questet is. Bár itt nem tudom mi van, de a kazuáit azt muszáj az Arkonhoz, de ezeket meg kell csinálni, hogy tudjam a kazuáit csinálni. És mindjárt visszamegy. Ez ajató questje! Se jutok odáig, gyerekek. Otherwise, you can be sure that we would have prepared a more I don't mean to impose, Sir Kujo. In fact, I'm not here on official business at all. I heard the good news about yourself and Lady Hiragi. What a glorious ja, nagyon jó, Next, tök király. Given those ties between our clans, it seemed only right that I should come and... I'm truly honored. I hope the news isn't too much of a surprise. Rendben. How have you been? Hú, de kevésre emlékszem amúgy már egyébként a történetből. Tök király itt játszani újra. Most ilyen régi Genshin vibe-on van, amikor még nem voltak nem travelerök. Ez teljesen összezavarja az agyam. My brain goes boom boom. Boom boom, shakalaka boom boom boom. Thanks to them, everything is gradually stabilizing. And I finally had the chance to focus a little on my personal life. Well, you're certainly making big progress in that department.
Ez most olyan perverzül hangzott Pajmon, hogy... Where is the fox? Where is the fox? Hol a róka? Come on now. Pardon me, Látjátok, zavarba is jött? Mondtam. Perfectly all right. Kéne legyen a Travelernél egy nagy légycsapó, értitek? És amikor Pajmon így szól valamit, ilyen ilyesmit így ránéz, hogy... Lighthearted is exactly how things should be. Really, Szét veri. stony-faced when talking about a wedding. you're right. Miért esküvő? I am curious to know, what's your honest opinion on the whole thing? Do you think it's... Of course not. Where there is true love, nothing should be allowed to stand in its way. Hogy kerültük esküvőig meg igaz szerelemhez? Mi történt? Variety of opinions. But of course, Mi történt? Segítség? Elvesztem a saját történetemben. So, please be confident. Blackberry nem érek rá sajnos. You ought not be worried about things for which you are already well prepared. Nevertheless, there is just Miért? Miért lenne a worst? puzzles me a little. Please, go ahead. You've been working hard to bring the tender. Miért lenne ez a legrosszabb story This quest? is positive. a and no doubt Genshiné. beginning of important change. But on the other side of this equation, Lady Hiragi's father, Hiragi Shinsuke, is still in prison. If you choose now, of all moments, to announce a marriage between the Hiragi and Kujo clans, the kinds of rumors that may begin to spread both among the general public and in the Kanjo Commission are not likely to be in either of your best interests. Határozottan full úgy érzem, hogy belecsöppentem egy japán dráma It's sorozatba. been my biggest concern for quite a while now. Kéne a legyezőt, Hiragi Shinsuke is firmly against me having any contact at all with Chisato. In the past, we've always had to communicate in secret by sending letters. So although now may not be Melodrama the best timing for begins. this marriage, it may well be the only opportunity we have. Hú. Oh, that guy? Yeah, he acts like this sweet old man, but he was determined to make as much trouble for us as possible. Oh, he is the worst. I can see where you're coming from, but you're only postponing the problem, not solving it. You will Miért? still have to face it sooner or later. Yes, I'm well aware of that. But since Chisato had the courage to ask me to marry her in spite of everything, how can I disappoint her? Well, She proposed to you? She raised the idea in a letter, and after some initial hesitation, I went to meet her and have a serious conversation about our future. It's funny, actually, because when I formally proposed to her in person, she denied having ever written that letter. So coy. Huh? Really? I guess she just pretty She didn't shy. say. She just Jézusom, ez egy japán dráma! really committed to it. Segítség! Never forget the look on her face. Oh. Anyway, as her boyfriend, I knew she was just pretending, so I played along and said, I was only joking about the letter, and I proposed. After making some disgruntled noises about me making a stupid joke, she blushed and said yes. We spent that afternoon working through all the details of the wedding. Okay. So you discussed it and decided on a date. We did. És I ki... guess it was a De chance to gyerekek, és finally ki a express felesége? Guru? clearly and Itto? completely. Mi lehet ilyen durva? Mi lesz a nagy twist? Pajmon? Jézusom, ő Jézus! Segítség! Segítség! Holy dick! Oh my god! Screenshotot vagy valamit! Mi volt ez? Éreztem a melegséget. But Paimon's been wanting to say Várja, this hol for a van? time. Is it just this dude, or does everyone in love act like this? He just won't stop talking. Klipet kérek! Mi ez? Milyen proxy klán? And also to Sir Kami. Segítség! Sound like a fool. Megőrülök, mi ez a japán On the dráma? contrary, seeing you so positively smitten puts my mind at rest. No surer evidence could there be of your true feelings and your commitment. Nem fog ebbe a streambe pislogni. Erről nem lehet lemaradni egy percről sem. I wish you a Ezt a... joyous wedding. Gyerekek, én teszem ezt a legjobb story questet, nézzétek meg. Kinda irritating to see you all smug like this. It's still a happy occasion. Good luck on the day, and have a happy wedding. De... Thank you all. It means a lot. We have some other business to attend to now. Until next time. Oké, jó. See you later. Szóval
Gyerekek, azt akartam mondani, Jézus éppen sétált, tehát ugye nemrég született, felnőtt, 30 év, passed away! Felnőtt, és szaladgált ugye jobbra-balra, meg ilyenek, kiugrott Japánba egy kis vakációra, én is ezt csinálnám. Aztán gyorsan lecsap egy esküvőt. Business time! Buddha majd jó lesz úgyis. Tudjátok, nyom majd egy partit vele. Jeezy gang, Jeezy gang, Jeezy gang. Bothers me also. But unfortunately, attempting to seek the truth of the matter would likely be fruitless. Fruitless. Gyümölcstelen vagy. Nem tudom, mit jelent amúgy a szó. I see. So that's how adventurers. In my opinion, we face two obstacles in this case. Firstly, we have very little information to go on, and I must be cautious about taking a stance. Secondly, and more importantly, the person involved doesn't seem to care. If we intervene without his blessing, good intentions may lead to... You do have a point. Kamaji doesn't seem worried. Everything in the world is intertwined. What looks like a simple outcome is... Tényleg határozottan azt érzem, hogy egy japán drámában vagyunk, és hamarosan megszólnak a dobok, hogy... It would be inefficient. Dum, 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 dum. Sort of. I have to take this approach, or the work of the De a mexikói dráma jobb lenne. Pofon is. Papa! Papa! When something strange És happens, repül. instead of trying to find out what could have caused it, it is better to look at the situation itself. If the outcome is positive, and no one was deceived or harmed in the process, then it is acceptable. We don't know yet. After all, we don't know what Hiragi Chisato's thoughts are. Annyit kérek, spoilerezen le a chat, hogy az egész egy japán, nem tudom miről, japán jogi szokásbeavatkozásról szól. But Chisato and Kamaji have already talked everything through, Only if we are to take Kujo Kamaji at his word. But there are two sides to every story. I wish to know Hiragi Esküvő! on this. Don't Ez worry tényleg egy esküvő lesz? Azt hittem csak beszélnek róla. Na jó. Elskippelem magam az esküvőig. Elskippelgettem magam az esküvőig. Ki vagyok? Mi ez? Visszarítóba. Hagyjatok. Nem akarok esküvőt. Jézusom, miért forog minden az esküvő körül? Segítség! Várjatok, de nem tudjuk folytatni a kazuhájét. Na várjál, ehhez kell a... Picsába, ezt be kell fejezni. Ó, de örülni fogok. Végig kell nyomni az egész esküvőt, hölgyek urak. Az egész esküvő le kell menjen. That's dramatical. There is still much to prepare. Should we also invite? At the very. I agree. Hello there, Yashiro Commissioner. To what do we owe the honor on this fine day? Komolyan. Ez akkor tényleg egy japán dráma. The same wedding I believe I heard you discussing just now. I come bearing the felicitations of the Kamisato clan. Azt hiszem kiúztam a fejhallgatót, véletlen volt, bocsi. All lady is entertaining guests right now, and we're not entirely sure how long. But please. De amúgy tényleg olyan, ilyen koreai sorozat vibe-ja van, hogyha egy ilyen esküvőt kell helyrehoznunk, amit a család... You misunderstand. These two are dear friends. Smokingot fel, jó. We don't wish to impose. We'll just wander around in the general area. Apologies for the interruption while you're busy with preparations. Please, let us know once Lady Hiragi is available. Nonsense, Commissioner. No imposition at all. This wedding is a joyful occasion.
And all the other clans who serve the Hiragi clan are most delighted. We're merely doing the best we can to make this wedding as És mi történik, hogyha... És ezt el lehet amúgy rontani? Vagy történik valami, ha elrontjuk? Vagy van valami jelentőség ennek a questnek? Vagy csak végig kell néznünk egy japán hatalmi harcot, amit a Traveler és Ayato fognak ketten megoldani. Mert hogyha ez az egésznek a lényege és kerete, akkor az úgy elég durva. Meg elég furcsa, maybe, nem tudom, hogyan fogalmazzam meg, ez ilyen... Kill some time in Rito. Ölj meg ne... Tudod, az üsse némi időt. Angolul. Kill some time. Én és az idő. Nem leszünk jóban. So you know the owner as well? Yeah, we tried his dango milk a while back with the almighty Shogun in Inazuma. Ah, I see. So you were involved in that? I'd caught wind of this dango milk, but I didn't know that it had anything to do with you two. És most komolyan dango milkről van szó a questben. Egyébként ez milyen quest? Valakinek a story questje? Ajánló story questje egyébként? When I noticed he'd set up shop in Rito, I simply had to come by. Thanks to you all. Én az ittóét csak félig toltam végig, és eléggé fájt. De ez miért olyan unalmas, mint maga a jató? A street food vendor életéről beszélünk. Ez fele annyira se érdekes, mint az enyém. Az enyém se érdekes, csak legalább vicces. De ez nem vicces, csak... Na jó. Fejezzük ezt be. What if I were to choose some ingredients you don't have here? Would that be okay? Well, I guess so. Any novel ideas you have, Commissioner, please feel free to tell me. I'll go buy the ingredients right away. The whole idea was to let my customers express their creativity freely. Jobban érzem magam. Here, your milk is ready. Give it a Toljuk, toljuk. I think it tastes all right. Na jó. Itt az idő skippelni. Őszintén nem érdekel az esküvő. Let's skip them. No one has unlimited energy, and I try to conserve mine for the things that really count. Palidi! Some mental breathing room. I try not to Elmész te a... critical matters. Ne fogalmazzak szépen, se csúnyán, hogy hova a faszomba. Let's continue this discussion. Jól fel van hangosítva a gép, értitek? 100-ra tesszük, így. No, it was just a small detail. I was curious to know their thoughts on. Hallom, ahogy hibásan lélegzik ajat, hogy ne csaló, bőrös fontos, és így mondja bazd meg, hogy gyalogatja a mikrofont. Mi az igazság? Hú, ez durva így. Hiragi Chisato is the sole remaining pillar of her clan, but now she plans to marry into the Kujo clan. If I belong to one of the Gyerekek, azt fogjuk következő streambe csinálni, hogy minden egyes bit, minden egyes 100 bitnél 5%-kal feljebb viszem a hangot, és elkezdek hang nélkül játszani valamit, például Fortnite-nál, és akkor így a végén már 100%-on lesz a hang, én is ordibálni fogok, mert nem fogom hallani a saját hangom, és egy screamnél szerintem szarrá fogom lőni a falat. Ez egy jó ötlet! You need to... Ennet kell, mert enni jó, és elmegy az a hajó. Micsoda? Just a second, gyerekek.
1 client, 2 clients, 3 clients. Benne van. Gondoltam, hogy mindenki benne van. Na. Ja, hogyan kell felbaszni a japánokat? Figyelj. Homokkert. Kazua. Bye bye homokkert. Jut eszembe, már megvolt az új modivásztás, csak már mondtad, hogy lesz egy új modi. Nem, a hétvégén nem értem rá. Nem, és kacok, még húzódik az idő. Annyi derült most ki, hogy hamarosan, ugye februárban majd lesz a Fantasy Expo, és most így kiderült, hogy nem, ma eldöntöttük a hogy ki fog menni a Fantasy Expo-ra. Ó, bazd meg, Nex. De amúgy ilyenkor gondolom van ilyen speckó könyvetek, amivel úgy oldjátok meg az ilyen klienseket, hogy közlitek, hogy nem tudta a nyelvhasználatot, és ugye visszanézhető a chat, és akkor így elbírálják, hogy jogos-e az értékelés, vagy sem. Ja igen, és az lesz a lényege amúgy, hogyha elérjük a 100-at, és a következő 100 bit nullázza a listát, szóval nullán fog menni a játék, és ezért egy Fortnite-nál elég szar, hogyha nullán van a hangerő. Na ragudjatok, skippelem ezt a questet, mert nincs kedvem egy esküvőt szervezni. Nem a sajátom, szóval nem teszek bele effortot. It is also part of the Yashiro Commission's job to help people through. I say this as a be together with the all that matters is that gyerünk, kövesd a szíved, baby. Ajától megmondja, és kész, ennyi. A legfontosabb, hogy a szíved kövesd. Úgy szimpeled itt ajatót, hogy már is nedve. Semmi. Ó, szépséges nap, jöjj el, és ajtó rángatja az ajtót, hogy énekelj. Azt várod, hogy jöjjön már, azt várod, hogy daloljon, csak neked, csak ma este már. Olyan szar, hogy beszél, olyan szar, hogy megszólal, nem tudom, hogy mondjam el, de ajató nagyon szar. Nem mondtam semmit. Naomi. Várjátok, szép jó reggelt. Nem szeretem. Szóval... Naomi, tetszik-e ez zene, mi neked szól? Olyató nem lehet helyettesíteni, de itt vagy te, kéred, hogy beszéljünk erről már. Nem szeretnél-e helyettem segíteni ebben az esküvőben? Megőrülök japán drámától, valaki segítsen! Van egy pár bizonyíték, nem tudom ki vagy te, Szina Joe, mit tettél? Miért van egy kampó a seggedben? Ő itt ám, a titkos ügynök, elintéz még ma téged. De Ajató a köpenyében nem más rejt, mint egy bubble tea. Na jó. Fogok csinálni egy gombot, ami ekkora lesz, és presszelni fogja a space-t, hogyha lenyomod. Vágjátok? Ez egy billentyűzet alaplapját kiveszem, és a space switchet. És egy ekkora gomb lesz, és azt fogja rajta írni, hogy skip. És így a falon lehet csapni, és van egy olyan érzésem, hogyha ezt így megcsinálom, egyszer át fogom baszni a falat.
csak majd jel akcióban Kazuha és a gyilkos. Megtaláljuk, hogy ki volt az, aki szabotálná az esküvőt. Na remélem Naomi ennyi énekelj, nekem elég volt. Cicák! Cicák! Vagy én ma értem el az R50-et. Csapacsi ide, aztán tolja tovább, gratulálok, ügyes vagy. Egyébként, Istenem, kapunk-e egy keresztnevet, melyen hívhatunk? Ma úgyis vallásosan indult a stream. Ennyit kérünk egy baby mosó macitól. The Yashiro Commission. Master. Hát tőle én is elfogadnék de akarom ma. Order me. Gyerünk, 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 fiúk, felállás. 1, 2. Elkezdi leave my space. Bennett! Ja, 4-es. 5-ös? Azért 10k-kat tudtam csapni ajatóval. Minek hívtok téged? Nem tudom, minek hívjunk téged? Vissza, pockok! Micsoda bölcs szavak. Csali kell, hogy elkapjuk a halat. Tanuki! Negán. Volt olyan nézőm, akit Negánnak hívtak. Tanuki! Szia, Tanuki! Hova mész? Hol a Tanuki? Kicsi Tanuki! Ó, eltűnt gyerekek a Tanuki. Ja, várjatok már! Ja, nem, csak már nem követ. De ahogy látom, azt mondja, hogy ő Negan. Ez kellene az az item, amit régen használtunk. Ez. Oké. Ha ez kellett, ezért nagyon be fog szarni a rögéstől. Ne szopas! Ja, nem jó. Kattant valami egyet, azt összeszartam magam. Eladtuk! Negánt eladtuk, gyerekek. De... Jó, nem akarlak megmenteni. De nincsen meg a kulcs. De hol a kulcs? Miért van egy csomó puzzle elem? Szia, Ajdus! Szia, szia! Ajdusnak hova lett a szubja? Gyerekek! Oh my god! Ez eddig nem volt itt! Te, Tanuki! Ajdus! Ott van! Ott a kis köcsög! Megvagy! Megint eltűnt! Megvan a kulcs!
Micsoda lázba jövök itt a kulcstól. Thank you. Thank you. Igen, játszottam Zeldával, és egyébként annyira nem jött be. De valószínűleg azért, mert nem szántam rá több mint egy órát, és az első óra nem fogott meg, de egyébként a Zelda intro nagyon király. Nagyon király, bocsánat, kattintottam. Jó, oké. Elengedjük. Mi az, melyik Zelda van jelenleg kint? A létező Zeldával játszottam, hogy még nem kapta meg a patchét. Tűnjünk el innen! Well, if it isn't the Yashiro Commissioner. I hear you showed no explanation. You wouldn't happen to be carrying out some sort of secret mission. Now I heard that's Mert mindenki Ajdusnak szeretne hívni. abuse. Jó. Out of nowhere. I dare say. so. You're saying that you know Jó, köszönöm, hogy kijavítottál, akkor ezzel játszottam Negan. And even if we put it This guy is good. Miért változtattál egyébként nevet? For instance, a merchant from I'm sure someone as erudite as Na, oké. think, wouldn't you? Szóval innentől nem mondhatunk Ajatóra bármilyen megjegyzést, ami hot vagy egyéb, mert Ajjának mindig azt mondom, hogy nem az. Most éppen skippeljük a story questjét, mert esküvőt kell szervezni. you are reaching rather outside of Ja, értem. I think yours. So you come here. Let me be crystal clear. This wedding is going to happen, and nothing is going to change that. The notices have already been sent out. Most of the public Szóval egy want to wait politikai, until the notices go out. nagyhatalmi játszmának vagyunk a részesei, amelyből Ajató próbál mindent kihozni, és egy ideig olvastam, aztán meguntam. Isn't it at all? Goodness me. Szerintem egyébként a gyerekek, az Ajdus meg a Leafy ez ugyanannyira cuki. They had their scheme. But let's see how things Hogy látom, egy-két ember le van maradva szábokkal, lehetett tolni egy... Ne! Nem! Nem! Én nem hiszem el! Most meg egy másik quest kell! Ez az Arkonhoz Kazuha, Kazuhához Ajató, Ajatóhoz egy másik. Nem! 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 Nem hiszem el! Baszd meg! Ne basszogass! Ne basszogass! Ne! Nincs, kölcsön kaptam, mert nem tudok vele játszani. Ja, azt hittem kibannoltunk. De tényleg ideg összeroppanásom lesz. Gyerekek, ne szívassatok már. Szóval, Remnants of Syria. Nem hiszem el. És ez hol van? Hol? Itt van. Ó, ez egy Primos quest. Na várjál, megyünk. Miért van ennyi questem? Miért van ennyi questem? Megőrülök, értitek? Meghalok. Jó, oké, békán megcsináljuk. Eddig Arkon, Kazuha, Ajató, Reminence. Szóval, ha ezt a questet se tudom befejezni, mert fog neki kell lenni egy 5. quest, én akkor fogok meg... Na, Pali, de... Nem tudom ki oda, hogy Pali. Pali, gyere ide! Rendezzük le! Gyere, rendezzük le! Gyere! Mi az, hogy lusta? Te vagy a lusta! Naomi! Nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönöm a subgiftedet! A 9. subgiftedet a csatornán, ezzel egy szinten vagy jelenleg Palidivel. Oh my god! És neked pedig gratulálok a következő hónapi subscription-öthöz. Első hiszem, hogy Naomitól kaptad. Oh my god! Nagyon-nagyon szépen köszönöm, Naomi! Naomi egy szubra van, hogy átolja Palditől a líderséget. Ezen a héten nem eszel. Köszönöm szépen a subscription-t, és Ajdus, gratulálok a subothoz! Immáron, hanyadik hónapon is vagy. Gyerekek, azt hiszem Ajdus eltűnt.
Gyerekek, idézzük meg Ajdust együtt. Idézzük meg Ajdust. Micsoda? Go to the Seriai Island and take... Micsoda? And take pictures. 4. Oh my god! Melyik a Seriai Island? Seriai Island. Seriai Island. Seriai Island. Seriai Island. Seriai. Szerirai? Ez az? Ez az? Oh my god! Ajdus, hanyadik hónapodat ünnepled ezáltal? 14-et! Wow! Epic! Nagyon-nagyon-nagyon menő vagy, Ajdus. Na, ami neked megismételtem még egyszer, nagyon szépen köszönöm. És hol kell képeket csinálnom, szóval... Na várjátok, ez a quest most kiborít, szóval... You uncovered a strange picture on a Seriai Island. After asking around in Inazuma City, you attracted the attention of Mr. Odatarao, and he asked you to go to the Seriai Island to take a few pictures. De nem hiszem, hogy ez a Seriai Island. Ez a Seriai Maru. Szerintem az kell legyen, hogy Seriai Island. Nézzem meg a képeket. Milyen képeket? Azt hiszem az inventory-ban van pár kép, amiket meg kell keresni, hogy hol készültek, és honnan itt... Így már összeáll, nézed meg a képeket. Jaj, én elhasználtatok egy dinamikus kártyát. Na várjatok, gyerekek, kire tegyük rá? Nem Benetre, fúj. Ningang jelenleg a legnagyobb bosszom. Jó, szóval hol vannak a képek? Hol vannak ezek a bizonyos képek? Ezt szerintem a kártyás cuccé. Ezt most kaptuk, jó? Van itt pár szumerus új dolog. Itt vannak a képek. Read. Aha. Oké. Jó, akkor ezt kell először megtalálnunk. Mert nem akarom Benettét kiszedni. Örülök, hogy legalább jó szigetrészen vagyok. Oh my god, oh my god, oh my god. Fúj, Bennett vissza 1.0-ba. De egyébként Bennett a leghasznosabb része a csapatnak, amikor hírről van szó. Csak így unblock... Bennetté nem annyira detailelt kártya, a ganyúja az gyönyörű volt. Hát én ezt hívas, hát itt van egy pár ezek... Nem, egyedül kell megcsinálni, Palidi. Szóval... Várj, a tenger fele néz viszont, ennyit tudunk. Szerintem ez a rész, és van egy kis folyós rész. Hú, na ez vadászós lesz. Hát úgy érzem, hogy a fotós event fogja elvenni a mai nap nagy részét. Aha, nézzétek, az lesz az ott. És hogyha innen csinálok képet, az jó a játéknak, vagy az nem jó a játéknak? Csináljunk egy képet.
Ja, le se szar a játék magyarul. Emlékeim szerint elég pontosnak kell lennie, értem. Genshin Impact, ilyenkor gyűlöllek. Jó, hát annyi biztos, hogy nem az a szikla, hanem hogy ez a szikla. Szép jó reggel, Gerbo. Ismételten egy szab nélküli moderátor. What a shame, milyen napod volt, Gerbo? Ne legyek már mindig egy ekkora köcsög. Szóval hogy néz ki pontosan ez a kép? Egy óriási mezőről lefotózva ez. Hosszú. Miért jönnek utánam egy morák? Segítség, egy morák üldöznek! De várjál, már ez így nem stimmel. Itt nincs nagy mező. Na jó, most teleportálgatok össze-vissza, el vagyok veszve. Mi ez az egész? Hát így ránézésre akkor nem az. Ki találta ki azt, hogy képeket kell vadászni? Az a mező víz. Jaj, itt olyan szép. Még itt is van egy quest. Mi történik itt? Dazsek Zero, szép jó reggelt kívánok, és Pacsi, neked üzdek itt a csatornán, remélem jól fogod magad érezni. Éppenséggel kiborulásig tartunk. Köszönjük szépen a követésed, de remélem csodálatos élményeket fogsz itt szerezni. Meg jó, hogy a napot nem kell úgy beállítani, hogy úgy nézzen ki, mint a képen. Na várjál, én ezt innen nézem. És mi a többi kép? Várjatok, hát nézzük meg a többit is. Jó, ez a macskás szigetet kell lefotózni, onnan jöttünk. Vegyük elő a kamerát. És a karaktert el kell tüntetni a képről, a Palidi? Nem, tévedtem, az nem az a sziget. Az nem az a sziget! Vagy milyen kép van még? Olyan egyszerű, de mégse az. Kiugrott? Hova ment? Megszökött? De nem, ez itt egy tó. Igaza van Paldinek, ez itt egy tó. És itt van valami sátorszerű dolog. Hú, hát gyerekek, szerintem az agyamat még ennyire nem terhelte meg egy Genshin event se. Értem. A questekhez nem jó a kamera. Miért akkor mi kell a questekhez? A take a fotó lehetősége az escape menüből. Oké, akkor első körben jól próbáltam.
Nincs valami karakter... Kérj egy Skaramus, hogy repüljek. Szerintetek ez lenne az első kép? Nézzük meg. Szerintem ez az első kép. De úgy nem áll össze amúgy a dolog, szóval ilyen... Nem is úgy néz ki. Jaj, nem már! Most megtámadott egy enemy, és akkor most nem lehet csinálni semmit. Ó, szökjél a kurva anyádba, szökjél el! Ne hátrálj már, hajj meg! Pusztulj meg, na! Hogy így gondoljátok, hogy ez a szigetcsoport lenne az? Vagy ennek a másik oldaláról? Szóval, hogy igazából innen kéne csinálnom a képet? Ez az a hely, csak... Ó, mintha egy fokkal ismerősebb lenne. Így gondoltátok? Nem jó. Távolabbról és magasabbról gondolom. Egyébként a teleport lesz gondolom a kulcsa, hogy a teleporttól le tudom fotózni. Jó, akkor most kazua nélkül. This scenery is wonderful. Surely enough to convince anyone to become a wanderer. Na jó, várjatok, elértük az első place-re. Látszódnia kell a hilleknek oldalt, jó. Szép jó reggelt, Thunder Boy, szia, szia. Szóval így lesz igazi a kép. Tehát látszódnak a hillek. Most? Most se jó? Miért nem vagyok jó helyen? Miért rossz a szög? Segítség! Mi a baj a szöggel? Szép jó estét! Szia, szia! Persze, biztos itt a Ronin szamuráj helyéről kell. Nem csak idegesített a szamuráj, hát honnan a picsából csináljam a távolabbra, hova menjek?
Rossz a szög. De logikusan a képben nem távolabb van, hanem a tótól kezdődik a kép. Bírom, hogy még a fight is nehezen megy ilyenkor. Na Palidi, nekem még egyszer olyat mondasz, hogy megyek északabbra, vagy keletebbre. Gyerekek, egy valamiben nem voltam jó, értitek? És ez a földrajz. És nekem azt mondod, hogy észak, kelet, dél, nyugat, és ugye szerint tájékozódjak, akkor meghalok. Így is alázom magam. Gyere ide te is! Mielőtt kitalált, hogy megtámadsz. Jó. Csekkoljuk a képet, várjátok, felveszem a szövegem. Ez nem, szóval. Nem kell videó, megoldjuk. Együtt. A kép szélét úgy néz, hogy a kisebb szigetnek majdnem a nagy alatt kell lennie egy vonalba. A kisebb szigetnek a nagyja majdnem egy vonalba kell lennie. Egyébként én az alapján próbálom belőni, hogy ez még legyen benne. És ugye az szerintem az ott. Így esetleg. Nagyon rossz, hogy mindig külön kell megnézd. De nem áll össze a dolog, szóval hogy nem is hasonlít. Beszarsz. Várjál, legyen egy try. Ja, én értem, hogy a nagy hegy előtt van egy kisebb. Menjünk így, így is, távolabbra, így. Így. Gyerekek, szerintem így lesz a legjobb, így. Tökéletes, tökéletes! Semmi ne látszódjon belőle. Hát figyeljetek, megpróbálok egyet innen. Így, hogyha nem jön be, szívrohamot kapok és megölöm magam. De egyébként tuti nem fog. Nem tudom, kihajózok! Kihajózok! Take picture. Na várjál. Mert a hely az tuti biztos. Csak be kell lőni a jó szöget. Hogy vagy Benett? Szép a számád, arcod csupa tetű. Dedű. Tetű? Miért mondtam azt, hogy tetű? Egyetértek Benettel! Teljesen! Ez honnan jött? Áú! Na jó. Oké. Mi a fasz ennek a neve? Pusztulj! Pusztulj, tetű! Töltsél! És egyébként kövessetek be YouTube-on. Impact, értitek? Be se tudtam írni.
Pictures! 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 Mutasd a piktúrákat! Egyébként gyerekek, tiszteljétek meg megtekintésetekkel kedves barátunkat! Nézzétek meg ti is! A videót a megtekintésetekkel járuljatok hozzá a csatorna bevételéhez. 525 000 nem volt elég. Benny's Adventure Team, assemble! Szóval... Honnét jössz? Csináljuk azt. Itt van egy teleport, ami felett van egy kapu. Jó. Nem jó helyen voltunk, nem mondjátok, bazd meg. Gondolom innen jön, drága barátunk, az első képhez. Itt lesz a kapu. Mondtam. De hova viszel? Összezavarodtam. Rossz irányba grájdolok. Ott alszik le, amire mennünk kell. De ez a kép meg lesz. Sima liba. Most alkotunk. Megőrülök egyébként. Felrobbanok. Miért ilyen nehéz? Én csak az arkont szerettem volna folytatni. Már másfél órája, gyerekek, folytatnám az arkont. Na lőjünk egy képet itt. Csá! Tesó, mutasd rendesen! Elnéztem. Egy sziklával előbb. De Naomi, miért pusztulj? És hogy jön az, hogy Naomi pusztuljon? Megvan! Megvan az első! Oké, láttam a másodikat is. De nem neked mondtam, hogy pusztulj. Naomi, ne érts fel rá, miket mondok. Ez az event, ez a quest. Ez úgy őrli az idegeidet, mint egy mozsár. Lám csak. Mintha ezt a képet, mint innen ismerősebb lenne a tájkép. Na barátaim. Valami amúgy szerintem nem neked mondtam, csak te hallottad. Gyerünk. Gyerünk. Jó. Szerintem amúgy egyébként innen kell lőni a képet, és innen olyan sima liba lesz a kép. Nem kell Paldi majd mondja, hogy kicsit északabbra, kicsit délebbre. Nem, ő lejjebb van, jó. Menjünk lejjebb. Paldi egyébként kiakadok ettől az észak-dél dologtól. Na, most mi nem jó? Hozd meg a bizniszed! De barátunk ott van. Na jó, tűnj innen! Menjél éjszakra te!
Nem, nekem most alhétam a cél. Ó. És tényleg éjszakabbra kell menni. Bazd meg, Palidi. Miért kell éjszakabbra jönni? Még jövök egy kicsit éjszakabbra, hogyha már így szóba jött. Micsoda? Akkor mennék én is pusztulni veled, onnantól már csak titokba, sötétségbe. De most komolyan nem bírsz ott lent megülni. Olyan tükördimenzióba küldelek el, te szar. Utálom őket amúgy. Jó, oké, jó, rájöttünk most, hol kell legyünk. Itt egy kicsit hátrébb. Azért nagyon macerásan tolja. Jó, megvan 2. Ez meg a középpont? Oké, megvan az úti cél. Oké, jó, tudjuk hova kell menni, zsír. Még egyszer csekkolom. Ide csak le. Én vagyok én. Béka. Ja, és mindjárt nem fogadja el, mert nekem már nincs benne víz. Ja, várjál, mert az a teleport, ami ott van. Ő igazából nem ott van, jó. Igazából valahol itt áll. Hát figyeljetek, remélem víz nélkül is elfogadja. Nem a kövön, hanem a kőtől lentebb. Sok kell kinézzen ez a kép. De nekem soha nem lesz ugyanolyan, mert nincs már víz benne, bazd meg. Na várjatok, ezt jobban be kell nézni. Annyit tudok, hogy helyileg jó helyen vagyok. Mondjátok azt, hogy működik ez a szar víz nélkül is. Megáll a növényke mellett és felnéz a levegőbe.
És ennyi, tényleg megvan. Kiderült, én vagyok én, kiderült, nyugi. Ja, a következő meg olyan, hogy na köcsög, találd meg! Ja, a másik meg pont itt a feliratnál van. Jó. És a... Ezek szerint nem is kell a víz. Nem kell a víz. Nagyon vicces amúgy, pedig a képen van víz. Amúgy ez nagyon-nagyon nagy gáz lenne, hogyha el tudnád tüntetni a vizet. Ki akar hozzám bejönni? Shiver! Na! Barátom, rád volt most minden szükségem. Na, olvadj el! Már is nedves, nézzétek! Csak egy ütés még. Na jó, 2. Nem fog fájni sokáig, chill. Tudjátok, ez az ilyen cringe szuperhősök, akik csalapálják az enemit. Mindjárt meghalsz, nyugi, nem fog fájni sokáig, és repül össze-vissza. És ez a... Inkább hagyjuk. Csak hagyj békén. Nem csinálok többet semmit, csak hagyj békén. Az utolsó kép, gyerekek, az utolsó kép. Magamtól megcsináltam. Igaz? Ezt a questet, aki kitalálta, az egy utolsó, megrohadt démon seg. Hát de ki a szar talál ki ilyet? Egyébként én nem néztem meg a Lanterns Rite-nak, gyerekek, a trailerét, mert titeket vártalak meg vele, hogy a stream lezárásnál nézzük meg. Szóval ma addig fogunk játszani, hogy legalább eljussunk az arkonig. És a követ TCG streamből még áldozok ebbe a dologba bele, de hát ez így unbelievable. Ez tényleg hihetetlen. Szóval így ennyi quest-tel le legyek maradva. Ez a 4. quest, ami questben van. Az 4. quest a questben lemaradásom. A kvartettem, bazd meg. De évleg ez most ad nekünk 30 prime-ot. Meg egy achievementet. Nézzétek meg tudom venni. Majdnem a 16. vissemet, még nincs kész a délim. Na és most figyeljétek, hogy állnak a questek. Szóval arkonozni szeretnénk, ami tovább küld minket a Palmauthoz. Várjátok, hol a Palmaut quest? Palmaut. Itt van mi? What? Tudom folytatni a Palmaut questet? Ja, igen. Gyerekek, azt nem lehet folytatni. Nem kell befejezzük az ajató Jézusom. Ha most valaki vissza fogja nézni ezt a vodot, és remélem visszanézik. Egyébként gyerekem, a 4 új vod került fel, és a Subaton első 4 része fent van. A Subaton direkt részenként töltöm fel, hogy izgalmas legyen visszanézni. Magukat csinálják meg a questek, nem kell én megcsináljam őket. Na, ő volt lefoglalva. Oh, it's you. Az biztos, Nana. Nekem szóbelés után egyből írásbelim lesz. I forgot. In short, there was once a group of select bladesmiths who served the shogun directly, responsible for upholding and further developing the traditional blade forging arts of the almighty shogun. The Kaidahara clan belonged to this class. But there came a time when some of these bladesmiths revolted and fled to Snezhnaya.
Both the Kaedahara and Kamisato clans were held accountable for lax oversight and entered a period of great turmoil. We later learned that the whole misadventure had been secretly orchestrated by the Fatui. Attributing all of the blame to the Kamisato and Kaedahara clans was neither proper nor just. Considering Mr. Kaedahara has once more made an outstanding contribution to Inazuma, the almighty shogun believes he should not only be rewarded for his achievements, but also receive recompense for the excessive punishment borne by his clan in the past. In the interest of preventing further harassment of the Bladesmith clan, we chose not to publicly release the findings of our investigations into these matters. We trust you can understand why this was necessary. This is a true honor. I am delighted to be in a position to receive the goodwill of the almighty shogun and the shogunate at large. However, would I be correct to assume that this magnanimous gesture does not come without some strings attached? I can assure you that nothing could be further from the truth. We seek only to correct it. With the Kaedahara clan's reputation and occupation restored, the Kaedaharas will be bladesmiths once more, and your wanderings will finally come to an end. You will be able to lead a safe and prosperous life in Inazuma City, with the almighty shogun's blessing and full support of the shogunate. I have grown accustomed to life among the elements. I fear I would no longer feel at home behind the tall walls of a stately abode. Yet my ancestors did indeed take great pride in the name of Kaedahara, and the art of blade making for which it stood. I do have a responsibility to restore their honor. I sense some hesitation in Olyan menő. Kazuk veszem, hogy elég menő. I imagine many of the malicious rumors currently circulating through the populace will just... Malicious rumors? All we heard on the way here was so much praise that we almost wondered whether there was another Kaedahara cousin. Well, to some, the Muso no Hitotachi is something that can never be defeated. They cannot accept the idea that Mr. Kaedahara really parried the Shogun's strike. Also, eyewitnesses saw him using the power of Electro in addition to that of Animo. As a result, the falsehood that Kaedahara Kazuha was using a delusion began to spread. Ismerőből szartványt valamiért nem alszok és rohadt álmos vagyok. Én vagyok, én nem cselekozok. Szia Kristóf! Pacsi! Üdvözöllek! That is correct. However, to some people, the idea of a single person wielding two elements at once is a more inconceivable notion still. This is just one of many similar rumors. I am very uncomfortable with being the subject of public discussion, no matter whether it brings suspicion or stardom. Olyan aranyos Kazua. Perhaps if the shogunate is willing to publicly support me, this situation will blow over more quickly. This is precisely why I encourage you to give our offer some serious thought. It stands to benefit all of us. Please allow me some time to consider. In fact, let us put this discussion on hold for the moment. On holdra tesszük. Well, Yikes! We nearly forgot about the most important... Ja igen, vadásznak rád, Kazuha! Vadásznak rád! such a dangerous individual be looking for me? No. This puzzles me as much as it does my fighting forms were taught to me by my family, based on techniques originally developed for blade testing. We undergo rigorous training to standardize every motion the blade is put through, so that each can be fairly assessed for quality. Over time, these techniques came to form something of a Kaedahara sword art, focused on blade testing, but with a full repertoire of combat. Those forms are quite different from the more practical ones typically used. Amúgy egyébként gyerekek, szerintem sokkal jobban lehet egy kardtechnikát úgy kifejleszteni, hogy te kovácsolod a kardot, és az alapján teszteled le, és ugye az alapján tudod meg a technikát, hogy a kard mire képes. Így maxot tudsz kihozni a kardból. Gyakoroljunk a karddal. Nem működik a Jedi erőm. Visszatértem. Na, vadásszuk le az elektrokardos csávót. And I will also need some time to consider your offer. I will first join the traveler in investigating the one who attacked him, then give you a conclusive answer upon my... Very well. Please stay safe. Come on. Let's go and track... És ilyenkor hol az irazumai hadsereg? Miért nem kell kirendelni, hogy minden megváltozzon? Hello? Mindenkit ide! Főleg Kutyó szeret. Várjatok, hát ha folytatható az arkon. Nem folytatható.
Fasza. Megyek, Kazuá, jövök. Jéééé. Itt van gyerekek a toll, amivel írtuk a karácsonyi dolgokat. Egyébként eltettem a gömböket, és akinek felkerült rá a neve, az örökre fennmarad a gömbökön. Komolyan, Naomi, nem vettél október óta egy egeret, és nem Genshineztél? Oh my god! Ott még nem is ismerjük, de ott meg is ismerjük az Zuát, mert már elvitt minket Inazumába. Hey there! We'd like to... Do you know if anyone around here has been looking for him? Aha! So this is the renowned Mr. Kaidehara. You are too kind. Oh? Na jó, ezt most kiszkippelem. Utálom ezt a detektíves részét Inazumának. Please, Of course. But I wouldn't know. then let's put that the Tenryo commit. It's true that if anyone had been out, Uh-oh. Looks like the... I still find it few people possess your prowess in battle. This is your way of giving I am prize. well aware it would cost me for the poor victim. Don't worry. it seems you are every bit this. You flatter me. Elnézést az ásítgatásért. Naomi, vegyél egy egeret! Sure. All right. Küldök neked egy egeret, csak folytasd a Genshint. Right. Two grown men. I recalled this because Understood. Though it seems. Sure. Can't... Thank you. Na most hagyjuk magamban pár kérdést a skippelgetéssel. Ó, Ah, if it isn't Kaedehara Kazuha. You two... Yes. The Kaedehara and Amenoma clans were both members of the Raiden Gokaden. Historically, there have always been deep links between the two clans. After I returned to Inazuma, I visited Mr. Amenoma to pay my respects. Let me quickly explain. The Raiden Gokaden was the collective term for the 5 most acclaimed bladesmithing arts in Ina. The techniques of blade making were personally bequeathed to the Raiden Gokaden by the almighty Shogun, and over time, further honed and most olyan érzésem van, mint amikor először voltam Inazumában. Volt erre egy nosztálgia faktor van benne. Decline of many clans in the bladesmithing trade. Today, only the Amenoma clan has kept its art alive. So sad. It is a great pity indeed. In the old days, we each had our specialties. And just as iron sharpens iron, so too did we learn much from each other. As an example, the Amenoma art strives to emulate the abiding patience and determination of water. As it there is nothing mystical. Közben csávót hátul. There is only practice. Ő nyomja. Ugyanazt a kardot, mióta kijött a Genshin, basszátok meg. Until both body and mind Egyszer kész lesz. recognize the craft. Csinálom. Each motion, Nincs every megállás. technique into an intrinsic part of the Majd blade egyszer eltörik a kard. As for the art of the Kaedehara clan, Jaj, szegény csávó, mióta tolja ott. the Ishin art. That's right. Ishin art strives for complete harmony between blade and mind from the moment that forging begins. For only a blade thus forged can capture and convey its maker's thoughts and feelings, and eventually become an extension of its wielder's will. Indeed. Most samurai choose their blades, but an Ishin blade chooses its owner. You are, without a doubt, the most worthy wielder of an Ishin blade. It gladdens my heart to see that although the Kaedehara clan has fallen on hard times, its ideals and virtues are alive. You overestimate me. My actions are guided by my own personal sentiments, not by any noble aspirations on behalf. But let's get back on topic. The purpose of our visit today is to gather some information on your missing nephew. We hope to assist with the investigation. It may turn out that this case is connected to another we are pursuing. Na, Ah, yes. vadászatra kell fel. Nephew. Ha tudsz, gyere el, ma csak te, én és a kard legendája együtt But I haven't arról. heard anything back so far. He didn't say a word before he left.
which is very unlike him. I'm still completely at a loss on what to make of it, but I've done what I can so far. Worrying is futile. All I can do now is wait for the news from the Tenryou Commission. We heard that there was a collector involved in the disappearance too. Yes. On the morning that Yuya went missing, he gave me a very cryptic look and said that he was going to give me a great gift. I believe he went to collect the item from Mr. Nagato. After that, the next thing I heard was that a fire had broken out at the warehouse. And neither of them came back. Fire. Yes. Strange. Ez nagyon érdekes. I wonder what could have Nyomozásra fel. Miért volt ki tűz? there was very little evidence left Do you have any thoughts on what Yuya may have wanted to give? If I had to guess, it must have been some kind of rare weapon. Otherwise, there would have been no reason for him to get my hopes up. He's never been particularly De beszarok a csávót, nyomő! but has always had a fondness for blade testing. Hogy belehal? Even the most minute differences in Szerintem enni is úgy eszik, hogy... he is extraordinarily talented in martial arts. Particularly when A WC-n értitek? Így áll. Truth be told, Gyerünk! I have some information that you may find to be objectionable. The person we are looking Emotional damage! this friend of Ahogy mondod, ahogy mondod. we have gathered Hú, so far, meghalok. Yuya seems to match the suspect's profile. What? No. Absolutely impossible. Yuya is not that kind of person. He is humble and kind. Even his training is done with the goal of calming his mind. He has never gotten into a fight before. Is that so? Yes. If there's one thing I can say for certain, it's that Yuya would never draw his blade without a very good reason. But, with that said, it's equally out of character for him to just disappear, with neither farewell nor fair warning. I also cannot know what course of action he might be capable of if coerced, or otherwise compelled by circumstances anyway, should you find him... Jó éjszakát, szia Kristóf, nincs mit ígyek, Naomi. You have our word. From the sound of that, Paimon doesn't think Yuya was the one who attacked us as well. Yes. We need to get some information. Gyerekek, mi is hamarosan lezárjuk a live-ot, nyugi. Ezután a conversation után ledobjuk a délit, és elköszönök tőletek, és legközelebb az Arkontól folytatjuk. Mert hogy most konkrétan nem fogom elhúzni a legvégéig ezt a quest sort, ezt be fogom fejezni offline magamnak, és legközelebb, ahonnan már nektek fogom folytatni, ez az Arkon lesz. Megtartom ezt a 2 órás menetet, mindenki megy már ilyenkor aludni is, kacok. Holnap mindenkinek sok a dolga. És azt nem is mondtam, hogy nekem is vallástörét kell tanulnom holnapra, mert lesz szóbelim. Egyébként nem tudom, milyen szóbelit lehet vallástörténelemből pénzügyi szakosoknak feltenni, de I don't know. Olvasok pár oldalt. Persze, fel kell vennem az opcionális tantárgyat, másképpen nincs elég kreditem ahhoz, hogy ingyenesen maradjak, ugye állami támogatáson. És a kedvencem az egészben az, hogy hiába vallás, hiába pénzügyi szektor, hiába mindez, a választható tantárgyak között csak magyarságtörténelem volt, vallástörténelem, és tavaly ugye megúsztam a magyarságtörténelemmel, de idén már a vallástörténelmet kellett letolni. Szóval
a legnon-konzisztensebb tantárgyat kell hamarosan átnéznem, és remélem nem valami 150 vagy 80 vagy 60 oldal anyag van leadva, mert akkor kb. Nonsense-re megyek, és egyébként úgy működik, hogy bemész, húzol egy tételt, 3 perc gondolkodási idő után elmondod rá a válaszod, majd miután ezzel megvagy, utána bemész egy írásbelire is nála, és a 2 konzisztens jegye fogja megadni a végeredmény jegyedet, amit én annyira nonsense-ek érzek, hogy ez már sikít. És persze csalni nem lehet. Nem, nincs semmi érdekes, mert ugye arra van kibészelve az egész, hogy a pogányok mennyire rosszak, a katolicizálás mennyire egy jó dolog, és a katolicizálás mennyire egy rossz dologgá változik, amikor a reformátusok megjönnek. Szóval így konkrétan arra van kiélezve az egész, hogy a tanár az igazából református pap, és mindezek mellett a rektorunk, aki amúgy egyébként nem hiszem, hogy jogosan tanít, de mindegy, ezt nem kérdőjelezem meg, és minden arra van kialakítva, hogy a végeredményében az ő vallási irányelvei és nézetei nyerjenek eszmét, ugye, hogy értelmet, és minden másnak kevesebb értelme legyen, mert ő az. És ugye ez egy ilyen saját ego növelés és ego bíztatás, hogy mennyire jó is már, hogy ő van nekünk. És úgy érzem magam, mint hogyha Jesus Christ leemelkedett volna hozzánk, hogy elmondja nekünk, hogy én vagyok superstar! Így is full így érzem magam. Egyébként szerintem alapvetően nem lehetett észrevenni, hogy nem kedvelem a tanárt. Egy gomba. 3 gomba. Kapd el! 4 gomba. 5 gomba. 6, megvan. Jó, mi a kövi délink? Aru Village-ben még van egy. Nem hívnám jónak, nem rossz, nem végzetes, de én pénzügyi szektorban sokkal jobban értékelném, ugye a mikro-makroekonómiát elfogadom, a könyvelést nem értem, mert hogy minek kell, de Jézus Krisztus majd elmondja nekünk, és hogyha mindezzel nem is akadnék ki, akkor ugye pénzügyi szektor, mikro-makroekonómia, statisztika, ezek jók. És kellenek. Azok ellenére, hogy a statisztikát bebuktam, mindegy. De miért volt matekem, ami integrálás és deriválás és stb. Volt? Miért volt... Mindegy, de nem is akarom fokozni. A management óra azt értem, a marketing óra az reális és jó, egyébként maximális ponton zártam marketingből, de vannak olyan tantárgyaim, hogy Jesus leszáll, kettétöri neked a dolgot, ránéz a keresztre, és azt mondja, hogy fiam, üljél le, azt épjél be. Na, rendbe raktam a bizniszt. Ez nem ugyanaz a karakter, aki benne van az arkomba, és ott félszemű? Nem ugyanaz a tökéletes body type, csak itt van szeme, meg más a ruhája? Vegyünk át némi Primo-t. Némi Primo. Némi Primo. Primo. Ikrek. Titkos ikrek. Titkos üzenet száll a szélben. Vajon hol áll meg? Ó, nem tudom én. Abyss reset van. Mi holnap este abyssezünk? Mindig elveszek a nagy tengeren. Húha! Hát holnap este abyssezünk, gyerekek. Gyerekek, hát holnap abyss lesz.
Össze kell hozni belőle legalább 450 Prime-ot. Az a minimum, amit össze kell hoznunk. 450 Prime Gem. Wow. Hát ez 3 vis. Hé, de hogyha be tudok tenni ebbe a csapatba, akkor 20 tuti meg lesz. Amúgy holnap milyen korán akarsz kezdeni? Hát hogyha nem tudom, nincsenek beírva fixen az órák, szóval holnap az esti stream is, az meg, az esti stream az este lesz, a délelőtti stream az délután lesz, szóval nem tudom, hogy lesz. De a lényeg az, hogy már ennyi volt, megyek, átnézem akkor azt, amit át kéne nézni, meg ilyenek, és holnap fogunk találkozni, skacok. Amit ajánlok, hogy 11-12 óra környékén TikTokon számítsatok egy nagyon-nagyon-nagyon funky videóra. Remélem mindenkinek majd el fogja nyerni a tetszését, mert hogy ez egy közkívánatra Ajdus által mutatott meme zenéből készült videó. Én oda tettem magam a vágással kapcsolatban, hogy abszolút nem vágtam, csak egy hangot tettem alá, de oda tettem magam a videóval kapcsolatban, hogy hangulatos legyen, remélem mindenkinek tetszeni fog, és mindenki jól fogja magát közben érezni. Mit is mondjak? Let's go! Aztán, hölgyek, urak, pihenjétek ki magatokat, holnap legyen egy csodálatos napotok, meg minden, érezzétek csodálatosan magatokat, sok sikert mindenkinek a vizsgájához, és minden egyéb dologhoz, amit tennie kell, és hogy fogalmazzak? See you soon! Jó éjszakát! Sziasztok! Holnap találkozunk, skacok! Bye bye!